Jól van. Mit behúzom többet. Leállok egy percet, kettőt. Szóval megkezdem kettősbe. Rendben. És a beszébe húzom meg. Nem látszik, hogy jön a pap? Nem látom. Ez sokszor hamarabb jut a másik pap. Már annyi papam volt, hogy már jól laktam vele. Azt nem azért. Nem ismerem én. Hol látja? Itt mi vagyunk. És maga harangozó? Igen. Mióta? Már van 30 valahogy. Hű. Én már tudom, hány lépcső is van. Hány lépcső van? Aztán itt van 20, aztán már megint van 20, 15 ad le, ahol a kerek lépcső. És hányszor járja meg egy héten? Aztán most egész héten voltam, már most ima hét volt. Igen. Csak a húzatban is vannak könnyei húzatban. Hát nem csodálom. Nagyon csak nem. De csak indítsanak. Erdély szívében járunk a Maros partján, Nagyenyettől néhány kilométerre. Mielőtt a szórványok szórványába indulnánk, megállunk Csombordon. A Keménybárók és az Enyedi Kollégium birtoka egykor a magyar gazdaképzés központja volt, de a falunak ma már csak egynegyede magyar. Az Árpád-kori református templom jó állapotban van. Tornyában a régi harang a Kemény család adománya. Miután elbeszélgettünk a harangozóval, felkeressük a templom temetőjében a csombordi Keménybárók piramis alakú kriptáját, amelyet nemrégiben leírhatatlan állapotban találtunk. Amikor legutóbb itt jártunk, akkor a kemény kriptát tárba nyitva találtuk, és a benne lévő koporsókat összezúzva, a csontok a földön hevertek, sörös üvegek, törött székek keveredtek el a nemesi maradványokkal. Most azonban lakat került a kriptára, úgyhogy talán itt több remény van arra, hogy megóvják azt, amit a múltból meg kell menteni. Csombordi kitérünk után irány a közeli Fugad, a szórványok szórványa, ahol egy magyar báró él.
báró Bánffy Farkas Magyarországról költözött a kis román faluba. Fejébe vette, hogy ősei kastélyába telepszik, és belevág a kiszámíthatatlan társasjátékba, amelyet romániai restitúciónak, azaz jóvátételnek hívnak. Hogy visszaszerezze mindazt, amit Erdély egyik legnevesebb főnemesi családjától, a Bánffyaktól elvettek. Voltunk heten testvérek, nagyon nagy társasjátékozók voltunk. Én megszoktam, hogy csak minden 7. körben nyerhet az ember. Vagy ha kicsit agresszívabban, bőgés jobban odafigyel, akkor esetleg megoldják, hogy már az 5 körönként nyerhessen. A restitúció pont ilyen, hogy megyünk, és akkor erre nem sikerül, akkor arra megyünk, ha arra nem sikerül, akkor erre megyünk. És szépen megyünk jobbra-balra, és előbb-utóbb apró lépésekkel előrébb jutunk. Tehát az elmúlt 1000 évben ugyanezt csinálták, nem találtunk ki semmi újat. Próbálunk minél több területet bevonni a saját kezelésünkbe, és azokon minél több mindent termelni. És ebből, amit lehet a hegyközösségnek visszaadni. Szerintem ez az életnek a nagyon egyszerű vonala, amit követnünk kell. Ez az egyszerű vonal több évtizedes jogi és lelki harcot jelent az erdélyi magyar főnemesi családok számára. E családok tagjai még a nyugati emigrációból is hazaköltöztek a 90-es évek második felétől, csak hogy kifosztott, tönkretett kastélyaikat és a hozzájuk tartozó birtokokat visszaharcolják. Ott van a Bethlen Anikó, és a Bethlen csak több tagja, Bethlen Ágnes, Szent Kuti család, Kemény család, egyesek visszaköltöztek, mások végig kínlották a szocializmus éveit, és hát a 90-es évek utáni úgymond nagy lehetőségeket, a visszaszolgáltatások, ami egyáltalán nem volt egy könnyű folyamat, inkább azt mondhatni, hogy egy folyamatos harc, vagy akár 10 évig tartó jogi háborúskodás a román állam jogi útvesztőiben. Ugye, és hát sokszor az utolsó 100 méteren buktatták el a visszaszolgáltatás procedúráját. Mivel a restitúcióban állandóan valamilyen indok kell a román állam számára ahhoz, hogy bizonyos területeket ne adjon vissza a családoknak, vagy épületeket, ezért természetesen előkerülnek ezek az indokok is, tehát találkoztunk már olyannal, hogy a bíróságon 50-es évek kommunista lapjára hivatkozik a megyei földosztó bizottságot képviselő jogász, de természetesen mi is fasiszták vagyunk, mi is háborús bűnösök vagyunk, mi is népellenesek vagyunk, és mi is jelenleg is csak kizsákmányolni akarjuk a környezetet. Farkas nagyapjának, a háborús bűnössé nyilvánított báró Bánffy Dánielnek, Magyarország egykori földművelésügyi miniszterének az esete is ezt példázza. Ez úgy merült fel, hogy annó 46-ban őt megvádolták azzal, hogy háborús bűnös. Ezt akkor a román bíróság felmenti, ugyanis a vád az volt, hogy ő a magyar csapatok bevonulásakor Ratosnyán egy olyan lázító beszédet mondott, aminek hatására a magyarok megöltek 2 helyi románt, és ráadásul akkor le is írják, hogy hát ő ott állt fiaival. A román bíróság megállapítja, hogy nem voltak fiai, és nem állt ott, hanem Magyarországon volt, tehát ez nem lehetett ő. Na most ezek után 52-ben felújítják ezt a pert, ami jogellenes felújítás, ugyanis nem lett volna rá lehetőség annó a jogszabályok szerint, de hát egy durva sztálini korban éltek, akkor egy egyszerű indoklással azt mondják, hogy mégiscsak bűnös, mert egy ilyen osztályellenes népnyúzó nem úszhatja ezt meg, pont. Most azért ez elég érdekes, hogy ma a román igazságszolgáltatás hivatkozik egy 52-es koncepciós perre. És emiatt több per is fut, és szeretnének megsemmisíteni eddigi birtokleveleket, és plusz tehát sajnos a gépezet az működik, és leállítanak termeléseket, és nem lehet gazdálkodni, nem lehet betelekelni telekönyvbe területeket. Igazából az embernek a mindennapi életét és a birtok működését azt akadályozzák vele, miközben azért elég egyértelmű, hogy ez nem egy valós történet, hanem itt csak az ellehetetlenítésről szól a dolog. Ezeket meg kell tudni cáfolni a bíróságon, és azon kívül ezzel nem foglalkozunk. Amíg azt gondolom, hogy végigmegyek a falun, és mindenki köszön, vagy int előre, kivéve az ortodox papot, addig én nem gondolom, hogy rossz irányban lennénk.
Minden főúri jóvátételi harcnak az egyik legfőbb iránya, jelképe, célja a kastély, a tiltott kastély, mely nem csak épített, de szellemi örökség is. A magyar történelem kiemelt térszelete. Báró Bánffy Farkas bevezet bennünket az 1800-as évek elején épült Fugadi nemesi házba, amely sok viszontagságot túlélt az elmúlt évtizedekben. 1760-as években ide kerültek a Bánffyak, azóta itt is vannak. A Bánffyak Beresztákéről jöttek ide, és hát ugye a kommunizmus kivételével azóta is helyben. A Fugadi kastély 1949-es elkobzása után 2012-ig községi iskolaként szolgált. Egészen addig, amíg a Bánffyak vissza nem szerezték. Egy szírromán faluban egy magyar báróivadék mit tud kezdeni a környezetével, és hogy fogadják őt? Igen, ez egy rendkívül romantikus elképzelés. Igen, ez egy színromán település, és ezt szoktuk mondani, hogy én vagyok benne a magyar, de azt hozzátehetjük, hogy azért a faluban van 2-3 menyecske, aki ide házasodott, bár azt kell mondjam, hogy javarészt elrománosodnak, és annyian nem tartják meg a magyarságokat. Ellenben itt ugye Fegy megyében azért van egy szorvány közösség, 15 000 magyar ember él ebben a megyében, és az ő szorványkérdéseikkel is érdemes azért elég sokat foglalkozni. Általában itt az oktatásról, a kultúráról, egyházról van szó, és amennyit eddig próbáltunk tenni ezen a területen, szerintem mind nagyon jól csapódott vissza hozzánk is utána. Például most nyitottuk be a szorványkollégiumunkat, amit már bővítünk is, mert olyan nagy számú jelentkező gyermek a környező szorványfalvakból, hogy lesz bőven rá kereslet, és utána ezek ide tudnak menni a Betlen létszámba Enyedre, és ott 18 éves korukig tudjuk biztosítani, hogy ők magyar nyelven kapják az oktatást. Így lehet egy szírromán faluban megmaradt magyar kastély a szórványmentés egyik bázisa. Fugad a szomszédos Magyarlapád motorja. Olyan sok helyütt vannak Bánffy birtokok. Farkas miért éppen Fugadot választotta? Volt egyfajta megmutatom, hogy egy román faluban fogom visszakapni az őseim földjét? Bánffyak elég szertágazó család, és úgy gondolom, hogy mindenkinek oda van joga menni, ahol a terület az ő szűk családját illeti. És mivel az én nagyapám ebben a házban élt, nagyanyámmal, ezért azt gondolom, hogy ez volt hozzánk a legközelebb. Báró Bánffy Dániel nagypapa és gróf Zichy Mária Huberta nagymama a két világháború között alakítottak ki a kastély mai formáját. Olyan infrastruktúrája volt az épületnek, amilyennel csak a nagyobb városok büszkélkedhettek. Központi fűtés működött benne, és angol WC. A második világháborúban kifosztották a kastélyt, de Farkas manapság barterüzletekkel igyekszik visszaszerezni, ami eltűnt. A fugadi román parasztok tűzifáért cserébe visszaadják báró Bánffy Dániel régi szekrényeit, és még boldogok is, hogy milyen jól jártak. A román hatóságokkal már nem ilyen felhőtlen a viszony. Évente le tudunk zárni 2 pert, de ugye nálunk a családban itt 2 nagyobb birtok területről szól a vita, az egyik egy 10 000, a másik egy 25 000 hektáros terület, és a 10 000 hektáros azt megnyertük. Természetesen a birtokba helyezés az nem történt meg azóta se. Egy papírt elővesznek, amit már elővettek régebben is, közlik, hogy ez egy új papír, új bizonyíték. Aztán kiderül, hogy mégse új és mégse bizonyíték, és még sincs köze az egészhez. Hol a perről van szó, hol a valamelyik családtagról. És előbb-utóbb a pernek vége lesz, elutasítják, de miközben ugye mennek a perek, az általában nem hajlandók végrehajtani egy ítéletet, amit ennek ellenére végre kellene hajtsanak, de hát
Érdóktól általában eltekint a román hatóság. Miután Románia az Európai Unió tagja lett, megszűnt ez a külső kényszer, hogy végrehajtsa a visszaszolgáltatásokat. Addig mindig lehetett zsonglőrözni, és minden évben az országos elrendezett képviselet ugye tárgyalásokon mindig kérte egy ingatlannak, a jelentős ingatlannak a visszaszolgáltatását. Persze ez sok tízezer, sok százezer hektár erdő, meg szántóföldnek legelő került vissza magántulajdonban, és rengeteg épület, középület. Bekövetkezett egy másik jelentős változás is, ugye, főleg az elmúlt 2 évben ugye itt a geopolitikai csatározások, Ukrajnának az Oroszországgal való konfliktusa ugye nagyon felértékelte Románia, Bulgária, Lengyelország szerepét, hiszen ezek most már hídállamok, most már szemet hunynak az esetleges kisebbségi jogtiprásokon, vagy a visszaszolgáltatások leállításán, hiszen fontosabb a jó viszony a román vezetéssel, országos vezetéssel. Én még 50 évig fogom képviselni a tulajdonosi kört. Ők valószínűleg már nem lesznek pozícióban, de ha esetleg én nem képviselném, mi állandóan tudjuk képviselni, tehát néhány százan vagyunk, úgyhogy nem hiszem, hogy itt túlzottan nagy esélyük lenne arra, hogy ez egy feladott történet legyen. Szórványvidéken keservesebbek a jóvátételi küzdelmek. A dél-erdélyi Fehér megyében, ahol Fugad és Csombord is található, ma már csak 15 000 magyar él. Enyedszentkirályon, egy másik bánfi birtokon tűzzel vassal harcolnak az asszimiláció ellen. Ha már az ottani kastély elveszett. A középkori templomnál találkozunk Ladányi Sándor nyugalmazott református lelkipásztorral és az Enyedszentkirály gyülekezetet irányító fiával, Ladányi Sándor Péterrel. A két tiszteletes nem ismert tréfát a magyarság és a hit megtartásában. Egy halódó gyülekezet, vagy jövő nélküli gyülekezet, vagy Ecclesia Desolata kifejezést ne szerepeljen Szentkirállyal kapcsolatosan, én ezt messze menően visszautasítom, mivel hogy ez a gyülekezet, ahol csak 150-en vagyunk ugyan, de ahol gyermekek születnek, fiatalok házasodnak, emberek dolgoznak, annak a gyülekezetnek van jelenje és van jövendője is. Hogyha úgy gondolják, hogy Desolata Ecclesia viszonylatban kell tárgyaljunk, akkor a tárgyalásnak ezennel vége van. Hogy élő gyülekezet az Enyedszenttkirályi Református Magyarok Gyülekezete, arról 13. századi templomuk is tanúskodik, és az is, hogy a himnusz része az istentiszteletnek. Istentiszteletkor és minden úrvacsoraosztás után ezt elimádkozzuk énekbe. Amikor kevés embernek maradt könny nélkül a szeme. Én Magyarországon is énekeltem himnuszt, de ott nem láttam úgy megilletődve az embereket, mint ahogy itt, amikor elénekeljük a himnuszt. Nagyon sokat jelent ez nekünk. Azért, mert Erdélyben református anyaszent egyház van. Nem azért van, mert mi nagyon ügyesek vagyunk papok, és nagyon rátermettek erre a szolgálatra, hanem azért van, mert az Úristennek nagy a kegyelme, és nagyon szeret minket. És hogyha rosszul fogjuk végezni a szolgálatot, és hogyha sok lesz a vegyes házas, és elfajzik a népünk, akkor is az Úristen megtartja az egyházat. Úgyhogy azért nem félünk, és azért utasítjuk vissza a Desolata Ecclesia elnevezést. Tetszik érteni? Mindenki úgy gondolja, hogy az ilyen kis gyülekezetek, főleg a szórványban halálra ítélt gyülekezetek. Én ennek homlok egyenest ellent mondanék, hiszen az Úr Jézus Krisztus is azt mondotta, hogy ha 2 vagy 3 összegyűltök az én nevemben, én ott vagyok közöttetek. Akkor miért lenne fontosabb, vagy miért kellene több energiát fektetni egy nagyobb gyülekezetbe, mint egy kis gyülekezetbe, vagy miért kellene leírni egy kis gyülekezetet a listáról, vagy miért kellene egyáltalán a szórványt leírni a listáról. Hiszen itt is élni akaró, hitüket megélni akaró emberek laknak és élnek, és ezt megtették a történelem viharos körülményei között mind a mai napig. Ladányi Sándor szerint a magyarországi testvéreknek nem Erdélybe kellene jönniük templomromokat vagy kihaló gyülekezeteket nézni. Keressék meg a Baranyai Egyházmegyét, nézzék meg ott azokat a templomokat, főút mellett romos református templomokat látunk, hosszú időn keresztül, hogyha utazunk, hormánságról beszélek. Ahonnan a
nép elköltözött, reformátusok már nincsenek. Azoknak a templomoknak, hogyha jól emlékszem, hát kultúrtörténeti jelentőségük van, mert Magyarország területén szinte az első református templom. Csodálatos kazettás mennyezetek, gyönyörű templomok, azokat kell rendbeszedni. Az erdélyi templomokat rendbeszedi az erdélyi ember. Tessék megnézni, Erdély szerte minden templom, ha nincs is kicifrázva, de szépen ki van messzelve. Ott, ahol élő gyülekezet van, van élő templom is. Ám ott, ahol van még élő szórványgyülekezet, nem biztos, hogy van élő kastély is. Enyedszentkirályon a kastély építtetőjét, báró Bánffy József Jenőt még holtában is költöztetni kellett. A báró sírja ma a templom kertjében található. Az első világháború végén kifosztották, ezért a kriptát biztonságosabb helyre kellett telepíteni. Mi a falu végén volt eredetileg felállítva, mivel ugye azt kérte, hogy egy olyan helyen legyen eltemetve, ahonnan beláthatja a legszebb, legtermőbb földjeit. A címer alatt jól látható még most is az a felirat, ami így szól, hogy akié a föld, azé az ország. Ezért nem ad el magyar ember, illetve biztos, hogy az egyházközség földet senki másnak sem. Báró Bánffy József Jenő sírmondata sajnos másképpen is igaz lett. Akié az ország lett, azé lett a kastélya is. A 19. század utolsó éveiben befejezett épület ma remek állapotban magasodik a Maros-fennsíkján, de többé nem szolgál magyar érdekeket. Nemrégiben újítatta föl a Fehér megyei tanács, mondván a kastély a helyi rózsatermesztők székházaként üzemeljen. Vagy ki tudja. Pedig a Bánffyak a 16. század óta Enyedszentkirály urai voltak, és a református gyülekezet patrónusai. A család régi várkastélyának hűlt helye. Egykor a templom mellett állt a Maros-hajdani szigetén, de a várat ma már csak a paplak tartalmazza nyomokban. Itt a bástya tetején vagyunk, a pince tetején. Itt közvetlenül mellettünk látszik a Marosnak a régi árka. A templom és a bástya között ez a nem természetes lejtő arra utal, hogy a Marosújvárról érkező tutajosok itt köthettek ki, és itt a pincében tárolták a vámot, tehát azt a sót, amit vámként tőlük elvettek. A bástyába még vezet út, nem is akármilyen. Ladányi Sándort követve leszállunk a föld alatti Bánffy kastélyba. Megnézzük, mi maradt belőle. Meg ott is, arrafele is vezetett meg ott megint van egy lejárat, ami le van dugulva, nem tudjuk, hogy mi van. Itten szép sorjában állnak a hordok, várják a következő esztendőnek a termését. Sajnos most egyelőre üresek, nincs semmivel, egyikben sincs semmi. Nem számít, fontos az, hogy megvannak a hordok. Ott ugye ne hátráljon be, mert ott mindig azt mondtuk a látogatóknak, hogy oda szokták bedobni az asszonyokat, akik sokat beszéltek. Na de még egyet se dobtunk. A föld alatti láthatatlan Bánffy kastélyból visszatérünk a föld felettihez. Sokak szerint a múlt századfordulón ez volt Erdély egyik legfestőibb úrilaka. Amikor 2012-ben itt jártunk, még rossz bőrben találtuk a kastélyt és szemétlerakónak használt egykori angol parkját. Ma mindez látványos műemlék, de magyar vonatkozásait igyekeztek levakolni, s az épület többé nem kerülhet vissza a főúri családhoz. Trianon után ugyanis a Bánffyak kiköltöztek, s az épületet bérbe adták a román államnak, amely a szocializmusban a bérletet tulajdonra váltotta a nép nevében. A festői Bánffy ház kevésbé festői időszakokban árvaház volt, majd kisegítőiskola fogyatékos gyerekeknek. A lelkészek nem jártak odabent a felújítás óta, ugyanis senki sem hívta őket. Ez is a romániai jóvátétel jellemző története. A hosszú szocializmus, ami 47-től gyakorlatilag a 90-es évek elejéig tartott, és a restitúció amikor 96-ban indult már, ahhoz is hozzárult, hogy nagyon sok örökös, aki már nem itt élt,
nem vette a fáradtságot, hogy hazajöjjön. Tehát gyakorlatilag az épületek azok az államtulajdonban maradtak. Van, ahol ez még szerencsés is, de sajnos van olyan hely, amikor jó lett volna azért, hogy főleg a magyar közösség szempontjából, hogy ezek a közösséget erősítsék, ezek az egykori elit leszármazottjai, és sajnos kismértékben, de akik hazatelepedtek és felvállalták azt, hogy itt élnek Erdélyben, azért vannak sikertörténetek. Nem rengeteg, nem sok, de vannak sikertörténetek. Megpróbál az erdélyi magyar arisztokrácia egykori leszármazottja, és megpróbálnak újjászerveződni, újjáépíteni, de ez még egy hosszú út lesz, hogy hogyan alakul a jövő erdélyi magyar arisztokrácia, magyar elit kérdése. Azt mondja a Szentírás, hogy az ördög olyan, mint az oroszlán, aki a nyáj körül jár, és várja azt, hogy valaki a nyájból kimenjen, hogy azt el tudja ragadni. Az a nyáj, akinek pásztora nincs, az elszéled.